és Péter Sándor Henriett igazgató helyettes asszonynak. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy tanáraink és diáktársaink nevében külön is üdvözölhetem körünkben Pintér Lajos polgármester urat és Darvasi László festőművészt, a rajzpályázat bíráló csoportjának elnökét. A környező iskolák meghívott pedagógusait és diákjait, akik velünk együtt ünnepelnek, valamint nagy szeretettel köszöntöm saját intézményünk nevelőtestületét és tanulóit is. A Székely Mozaik számunkra minden évben egy különleges ünnep. Ilyenkor iskolánk névadójára Székely Bertalanra emlékezve ünnepi keretek között mutathatjuk meg, mi mindennel készültünk a tanév során, és milyen sokszínűek is a diáktársaink. Iskolánk számára kiemelten fontos a tehetséggondozás, hiszen mi, diákok és tanárok mindannyian hiszünk abban, hogy a bennünk rejlő képességek kibontakoztatása a legfontosabb közös feladatunk. A mai nap pedig éppen erről szól, a bennünk lévő értékek megmutatásáról. Tisztelettel felkérem Szatmáriné Szabó Zsuzsát, iskolánk igazgatónőjét, hogy köszöntő beszédével nyissa meg rendezvényünket. Nagy szeretettel köszöntök én is minden kedves jelenlévőt, hiszen nem csak a mi iskolákból, más iskolákból is vannak most itt jelenlévők, akik emelik rendezvényünk fényét. A tanévnek egy nagyon-nagyon jeles pillanata ez. Mindig azon gondolkoztam, hogy Székely Bertalan azért igazán tudta, hogy hol kell élni és mikor. Ez a májusi évforduló, amelyet minden évben ünneplünk, nagyon-nagyon jeles és nagyon szép. Ilyenkor az időjárás is már azt támogatja, hogy menjünk ki az udvarra, menjünk ki a szabad levegőre. Ez az idei pályázat is, aminek a gyönyörű munkáit látjátok, ezt hivatott mondani, hogy a gyönyörű szép környezetünkben figyeljük meg a színeket, elsősorban pedig a kéket. Én is arra biztatlak titeket, hogy menjetek minél többet a levegőre, mozogjatok sokat, de legyen időtök egy picit festegetni, zenét hallgatni, és ha igazán marad idő, egy picit tanuljatok is. Nagyon-nagyon köszönöm mindazoknak, akik most itt megmutatják magukat. Ahogyan a neve is mutatja, Székely Mozaik, kicsi apró mozaikokból áll össze az, ami mi vagyunk. Ez az iskola, ami legfontosabb célja, hogy a ti gyerekek jól érezzétek magatokat, és közben tanuljatok is kicsit. Tanuljatok hát egymástól, további nagyon jó tanévet kívánok mindenkinek, még egy picit az év végén erőltessünk meg magunkat, hogy aztán igazán szép, kék lehessen a nyár. Sziasztok! A 2025-26-os tanév legszínesebb és legvidámabb pillanatait gyűjtöttük össze önöknek, nektek. Külön öröm és büszkeség számunkra, hogy a fellépők között olyan produkciókat is láthatunk, amelyekkel diáktársaink versenyeken is győzni tudtak. Kérem fogadjátok a produkciókat olyan sok szeretettel, amilyen nagy izgalommal mi készültünk erre a napra. Jó szórakozást kívánok! Egy különleges utazásra indítjuk, ahol a magyar irodalom klasszikusai és a gyermeki képzelet dallamai találkoznak. Elsőként a Tudolgató csoport lép színpadra. Műsorunkat egy mély gondolattal kezdik, Babics Mihály örökérvényű sorait hallhatjuk Bródi János megzenésítésében, mely emlékeztet minket arra, hogy mindenik embernek lelkében dalma. Ezt követően a fantázia világába kalandozunk Karai József Tündérhalálnék című művével, majd Szőnyi Erzsébet kedves vörösbegyével köszöntjük a természetet. Zárásként pedig egy játékos Rodlibet kánont hallhatunk. Fogadjuk szeretettel a Tudolgató csoportot. Felkészítő pedagógus Halászné Bári Ildikó. Babics Mihály második ének részlet. Megmondom a titkát, édesen a dalnak, önmagát hallja, aki dalra hallgat. Mindenik embernek a lelkében dal van, és a saját lelkét hallja minden dalban. És akinek szép a lelkében az ének, az hallja a mások énekét is szép.
Művészeteknek szép ünnepén, művészeteknek szép ünnepén. Fény lennék télen, nyáron hűságnék, mint puha álom szemedre szállnék. De még ennél is több leszek én, te hozzád mindig jó leszek én, te hozzád mindig jó leszek én, jó leszek én. Vöröseket látok, vöröset kiáltok, vérvörös, vérvörös ég, a tengerhez látszik a vér. Vörösnek kívántott, velém Ulfi bántott, rám fogta, oda hitáját látszik a vér. Vörös megy a kúton, láttalak az úton, kútvízbe, vörös talán látszik a vér. Már ébred a hajnal, felmunkál a dallam, a harmatos léten, pipásztor síp szólal, la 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 la. Szomárod józítik, szörjen a nyelvi, dolgosan tőle, vigyázz a szesvérre, sosz minden nyalapra, mondája szolgál. Szomárod józítik, szörjen a nyelvi, dolgosan tőle, vigyázz a szesvérre, sosz minden nyalapra, mondája szolgál. Ha valaki esetleg nem tudná, mi a teendő, ha elrajzolnak a szemhéjai, most első kézből a négyszögletű kerekelből híres papójától, Bruckner Siegfriedtől tudhatja meg a választ. Következik Lázár Ervin, Szörnyeteg Lajos Jaj de Álmos című meséje. Előadja Mandi Emma, 4. C-osztályos tanuló, aki az 57. Fóti ősz vers és prózamondó versenyen első helyezést ért el. Felkészítője Rászné Kovács Andrea. Lázár Ervin, Szörnyeteg Lajos, Jaj de Álmos. Részlet. Mi csak, mi történt szegény Szörnyeteg Lajossal? Már egy jó fél órája csak tényfereg, kódolok, szédelek, lődörög itt a tisztáson. Meg támolyog. Oda is ment hozzá Döntödöm, akiről mindenki tudja, hogy csak annyit tud mondani, hogy Döntödöm. És megkérdeztem, Döntödöm? Jaj, kedves Döntödöm, panaszkodott neki Szörnyeteg Lajos. Nagyon, de nagyon gyötör az álmosság. Le akar teperni, le akar ütni a lábamról, gyúr, gyömözöl. Nagyon tásított. Döm, magyarázta élénken Döm, és már mutatta is. Mi sem egyszerűbb bennem, ha az ember álmos, bukfencezni kezd. 7 bukfenctől már majdnem hírgonc, 18-szor szétveti az éberség, 29 bukfenctől még az álomkod is elmúlik. Rettentően köszönöm, suttogta két ástás között Szörnyeteg Lajos. Nagyon, de nagyon, és zim, zum, zum, zim,
döm, mondhatom. De ettől a 29 bukfesztől 29-szer álmosabb lettem. Neki állt volna újra tényfelegni, kódologni, szédelegni, lődörögni, támolyogni, de szerencsére arra jött éppen Macska Mati. Ó, álmosság ellen 1000 módot tudok, mondtam, és igyekezett, hogy abból az 1000-ből legalább egy az eszébe jusson. A legeslegjobb a hideg-forró módszer, mondta Macska Mati, és már tuszkolta és Lajos zuhant vele. Jaj, de hideg, ordított Szörnyeteg Lajos, aztán meg jaj, de forró. De egyre halkult a hangja, már alig volt suhanyi. Ilyesféleképpen, hogy jaj, de forró, holott már régeség hideg volt rá. Még szerencse, hogy a nagy locsikolásra odajött Armú a fékezhetetlen agyváráig nyúlva. Nicsak, ez meg elalszik a zuhany alatt, mondta, mire Macska Mati vasúra szemeket mereztett rá. Éppen erről van szó, mondta szembehányan. Álmosság ellen küzdünk. Zuhannyal, he-he-he, hahotázott Armú. Na gyere ki onnan! Kiráncigált a Szörnyeteg Lajost a zuhany alól, adott neki 2 szelíd kis pofont, hogy magához térjen. Szó sem fér hozzá, mondta neki, hogy itt csak egyetlen dolog segít. A kutyabelge kérek. Ráállítsák kutyabelge kérjen, és egyszeriben elmúlik az álmosságot. Még hogy kutyabelge kérjen álmosság ellen, szólt közben rögtön méltatlankodva lószarapú. Tudod te arra, hogy mire való a kutyabelge kérek? Hogy nem tudnám, mondta Hegykélenül. Hát mire való benne? Hashalt! És te hashalta valahogy elmulasztani az álmosságát? Áborogta a többiek. Persze, mondta Armú. Amíg vagy a hasú, sem tudod indulni, világos, nem? Tartson a képren téged hassaltóval, mondta neki Macska Mati. Ki tud valami jó módszert? Ki tudna? Mosolygott fölényesen Bruckner Siegfried. Hát ki itt az ész, az agy, a főzseni? Lószerafém gyakorlódva nézte az oroszlánt. Fogadjuk, hogy magadra gondolsz. A fogadást megnyerted, magadra. Majd Szörnyeteg Lajoshoz fordult. Egyféleképpen múlik el az álmosságod, mondta neki. Koblalnod kell. Ez az, hát mégiscsak van eszennek a Bruckner Siegfriednek. A koblalás biztos a jó álmosság ellen, helyeseltek még. Mikor? kérdezte Szörnyeteg Lajos. Hogy mikor? Hát most azonnal. Már egy órája kóplalok, és egyáltalán nem használ. Egy órája ugyanis megövet egy sült kappant, 2 rittyentett hőzöngözönt, 3 nyárson pirított kurítokat, 4 almás pitét, 5 bőralmát, 6 tripli és 7 habostortát. Így hát kútba esett a kóplalás is. A munka segítene, mondták Kormúszerapú, és a kérdő tekintetekre már magyarázta is. Mondjuk, ha patvának, elmálni a felszínt lecsapni, megint emelni, megint lecsapni. Az álmosság meg már síksú, ott se rá. Igaz? Ezzel legalább összevágja tényre a 15. Helyeselte. Szörnyeteg Lajos meg neki látott fát vágni. Na mondhatom, szép favágás volt. Rögtön elalszik, riadt meg Macska Mati. Oda rohantak hozzá. Hé, Lajos, hé! Kiabálták neki. És ebben a pillanatban kilépett a tisztásra Mikka Makka. Mi ezen a ramazodik? kérdezte. Képzeld, Mikka Makka, újságolta Macska Mati. Szörnyeteg Lajost gyötri az álmosság. Már mindenfélét kipróbáltunk álmosság ellen. Bukfencezett, forró hidegben fül. Majdnem kutya vendételen. Koplalt, fát vágott, most meg majd mondókát mondja. Dehogy mond, dehogy, mosolygott Mikka Makka. De hát mit csináljak, mikor úgy szenvedek az álmosságtól, siránkozott Szörnyeteg Lajos. Hát, aludj, mondta Mikka Makka. Feküdj le, és aludj. Valamennyi éjszaka tátva marad. Jé, hogy erre nem gondoltam, suttogta elállva Szörnyeteg Lajos, s azon nyomban le is feküdt, azon nyomban el is aludt. Hírki, horki, horkolászott. A többiek meg lábújhegyen, csöndesen ült. Nagyon büszkék voltak, megmentették Szörnyeteg Lajost. Lám, nem gyötri már az álmosság szegényt.
Két különböző hangulatú darabot hallhatunk. Először Burkmüller titokzatos vágtázó arabeszkét, majd Burli téma és variáció című művét. Felkészítő pedagógus Udvar Gizella. Majd hegedű tanszakos diákjaink következnek, akik Weber a Bűvös vadász című operájából egy részletet adnak elő. Közreműködik Miklós Ágnes tanárnő. Zongorán kísér Vicsák Attila.
most saját múltunkból merítünk. Nézzük meg, hogyan játszottak régen a szavai gyerekek, amikor felelevenítették a régi lakodalmas szokásokat. Lesz itt minden, ami egy jó lakcigoszkál. Tánc, rúgta és persze vidám hangulat. Előadják a második A és B osztályos tanulók. Felkészítőjük Burkus Krisztina és Nagy Orsolya.
iskolánk által meghirdetett tankerületi verseny eredményét is most szeretnénk kihirdetni. Iskolánk Verók Ildikó tanárnő szervezésével ebben az évben is meghirdette névadónkból elnevezett hagyományos területi rajzpályázatát, melynek témája Székely Bertalan és a kékek. Felkérem igazgatóasszony, Darvasi László festőművészt és Verók Ildikó tanárnőt a tankerületi rajzpályázat eredményhirdetésére, a jutalmak átadására. Ismét szeretettel köszöntelek titeket, elsősorban pedig a díjazottakat. Polgármester úr is nagyon-nagyon sok sikert kíván egyébként nem csak nekik, hanem mindannyiótoknak. Nagy öröm számunkra, hogy ő minden alkalommal megtisztel minket, hogy ő is megnézi a remek előadásunkat. Akkor kérem szépen, hogy mindenki, aki majd díjazott lesz, először ismerteti a különböző korcsoportok díjazottjait művész úr, és amikor már mindenkit ismertetett abban a korosztályban, kérlek, hogy akkor tapsoljatok, illetve akkor is fáradjanak ki a tanulók. Köszönöm. Kedves gyerekek, kedves tanárok, kedves szívek! Most, ahogy így a termen végignézek, olyan, mintha egy virágzó mezőn lennék. Sok-sok millió virág, ami a jövőt hordozza magában. Nagyon-nagyon szeretném először is megköszönni azt, hogy már harmadik éve kért fel a Szadai Általános Iskola arra, hogy részt vegyek ennek a rajzpályázatnak a bírálásában, ezt mindig nagy örömmel vállaltam, és nagyon szépen köszönöm. Egy-két szót azért meg szeretnék megemlíteni, mert egy rajzpályázat, hogyha létrejön, annak nagyon-nagyon sok háttérmunkája is van. A másik pedig az, hogy itt vannak a felkészítő tanárok, és nem utolsóban ti gyerekek, akik ezt a csodálatos alkotásokat létrehoztátok. Én szeretném ezúttal is megköszönni minden tanárnak, nem csak rajztanárnak, azt, hogy a gyerekeink, akik a jövő nemzedéke, és egy olyan erővel, olyan lehet mondani, hogy apró vécsesekkel és fáklyákkal világítva, egy olyan nemzedéket nevelnek, akire az országnak nagyon nagy szüksége van, és ti vagytok a jövő mindannyian. Szeretném megköszönni még egyszer a tanároknak ezt az áldozatkész és nagyszerű munkát, és még annyit, hogy nem csak a díjazott képek, hanem amit itt az iskola udvarán, folyosókon láttuk, csodálatosak, egytől egyig, és ezt mindig el kell mondanom, hogy nincs olyan, hogy első, második, harmadik helyezett, mert ti mindannyian részt vettetek, igyekeztetek a tudásotoknak mérten a legjobban megalkotni azt a képet, a másik pedig az, hogy ráadásul nem is volt egy nagyon könnyű ez a feladat, hiszen Székely Bertalan, ugye csodálatos, romantikus, akadémikus festő után, vagy azt átdolgozva, kék színekben kellett ezeket a képeket megoldani. Nem könnyű így gondolkozni, hogy egy színskálán vagy a kékeknek a többféle változatából megjeleníteni egy képet. De ezt ti nagyszerűen megoldottátok. Úgyhogy nagyon szeretném megköszönni még egyszer nektek, hogy ilyen ügyesek és ilyen klassz srácok vagytok. Most pedig akkor azt hiszem, hogy megpróbáljuk a díjazottakat felsorolni. Tehát ez a felhívás, ez a pályázat Székely Bertalan és a kékek területi pályázat, és akkor mondanám is először az első és második osztályosokat. Harmadik helyen Vásárhelyi Alíz, első C. Gödöllői Erekre Ferenc általános iskola tanulója. Második helyezett
Kozma Zalán, első B-osztályos tanuló, a Szadai Általános Iskolában. Első helyezést nyerte Tóth Lori, első C-osztályos tanuló, és most megemlíteném a különdíjasokat, csodálatos képeink vannak. Halász Mária, első B-osztályos tanuló, Szadai Általános Iskola. Mátyás Adél Róza, második B-osztályos Dagi, Arany János Általános Iskola tanuló. Most következzenek a harmadik, negyedik osztályos. Ja igen, bocsánat, akkor ti gyerekek, akiknek a nevét mondtam, gyertek ki ide a még egyszer kérem, tapsoljuk meg őket. Még egy kérés lesz majd, hogy a díjazokat, akik ide kijönnek, azok maradjanak is majd kérjük. Köszönöm szépen. Most következzenek a harmadik, negyedik osztályosok. Harmadik díjat ért el Boros Beáta, negyedik osztályos tanuló, a Szadai Általános Iskola tanuló. Második helyezés Zsolnai Jessica, harmadik C-osztályos tanuló, Szadai. És az első díjat Mészáros Dávid, harmadik C-osztályos, Berezsegyházi 1B. A különdíj Herceg Noémi, harmadik osztályos, Berezsegyházi 1B tanuló. És Griffini Liza, harmadik C-osztályos tanuló, Szadai. És őket is még egyszer tapsoljuk meg nektek. Következzenek az 5., 6. osztályos tanulók. A harmadik helyezést ért el Kenyeres Sajó Klára, 5. B-osztályos, Dunakeszi Kőrösi Csoma Sándor Általános Iskola. Második helyezést Farkas Zorka, Naksugár, 6. osztályos Szadai Iskola. Az első helyezett Ócsai Lea, 5. osztályos tanuló, Dunakeszi Fazekas
általános iskola első osztályos. És a külön díj Csányi Emma Réka, 6. osztályos, 6. A osztályos tanuló és a Szadal iskolában. Vánkuti Martin, 5. B osztályos Szadai általános iskola tanuló. A 7. és 8. osztályos tanulók. Harmadik helyet Bihari Bianca, 8. A osztályos Veresegyházi egyéni tanuló. Második helyezést Kompót Fanni, 7. B osztályos tanuló Szadal. Az első helyezést Német Edma, 8. B osztályos Szadai általános iskola tanulója. És jönnek a különdíjasok, Kácser Kinga, 8. B osztályos tanuló Szadai. Szalai Ákos, 7. B osztályos tanuló Szadai. Bocsánat, még egyszer, nagyon szeretném megköszönni ezt a megtiszteltető feladatot, és csak annyit tudok mondani tanároknak, szülőknek, gyerekeknek, hogy köszönöm. Szeretnék Darvasi Lászlónak megköszönni az eddigi munkáját, közvetlenül ránk fordított idejét. Köszönjük szépen! Szépen mindenkinek, és nagyon-nagyon jó rajzolást és festegetést a jövőben is. Visszaadom a szót Dorgának. És Tari Anikó alsós tanítók egy kétfordulós tankerületi levelező versenyt szerveztek Mátyás Lovában címmel. A résztvevőknek nem csak az igazságos király korát kellett alaposan ismerniük, hanem Vergődit a Holló gyűrűje című művében is el kellett megvenniük, hogy minden kérdésre választ találjanak. Felkérem Tasi Beáta igazgató helyettes asszony az eredmények hirdetésére, valamint dr. Hercegné Baros Anikó és Tari Anikó szervezőket a jutalmak átadására. Először is szeretnélek kérni benneteket, hogy egy nagy tapssal köszönjük meg Anikó néni, a két Anikó néninek, hogy ezt a nagyon magas színvonalú versenyt, tankerületi szintű versenyt megrendezték.
elindultak ezen a versenyen, bár nem értek el aranyminősítést, de ezüst és bronz minősítésben részesültek a 3. A-osztályból, a 4. A-osztályból és a 4. B-osztályból. Köszönöm az ő részvételüket is. Most viszont itt az idő, hogy az első 3 helyezettet is megismerjük, hogy kik lettek azok. 3. helyezett a Huzella Tivadar általános iskolások csapata, a történészek csapata, felkészítő tanárunk Radics Ágnes. Szólítom akkor őket, Honfi Kristófot, Pólya Ádámot, Martonfi Zoltánt, Megyeri Bencét. Sajnos nem tudott eljönni, a Királyi Kémek csapata, viszont az első csapat itt van, a Dunakeszi Kőrösi Csoma Sándor általános iskolából, felkészítő tanárunk Horváth Homondai Gabriella, készítette ő a Királyok csapatát, várjuk őket, Dobos Lorgovics Hannát, Hopka Ráhelt, Pap Ábrist és Péntek Zalánt. Nagy tapsokat! Sokszor keressük a rendkívüli dolgokat, pedig a legnagyobb varázslatok itt vannak az orrunk előtt. Következik Aranyosi Ervin Csoda című verse, melyet Formanek Nikolett 8. C-osztályos tanuló a Szép Magyar Beszédverseny iskolai fordulójának első helyzetje ad a felkészítő tanára Szilágyi Katalin. Aranyosi Ervin, csoda. Az ember minden nap várja a csodákat, és csak azt látja mindig, hogy a csoda várat. Pedig bizony ott van, csak nem veszed észre, mert nem figyelsz oda sok aprócska részre. Mert tudod, amában felgyorsult a tempó, az idő úgy szalad akár egy versenyló, s ha magával ragad, nincsen időd várni, ezért nem sikerül csodára találni. Pedig ha lassulnál, s behúznád a féked, a világ mélyebben érintene téged. A szemed is tudna jobban fókuszálni, könnyebb lenne, hidd el, csodára találni. Ha már képes lennél szeretettel nézni,
s hagyni a lelkedet többször megigézni. Ha tudnád, életed gyakran elvarázsol, talán te is többet tudnál a csodákról. Felmerülhet benned, mi is az a csoda? Talán csak egy kérdés, ki csoda, mi csoda? Vagy talán világunk minden élő része? Vagy az univerzum teljes, nagy egésze? Vagy csak az újdonság, mit még sosem láttál? Vagy csak olyan dolgok, pont, amikre vártál? Nézőpont kérdése, te mit érzel annak? Ám a lényeg az, hogy csodák bizony vannak. Ismét a zenéje a főszerep. Pap Lajos 2-4 kezesét Jámbor Gréta 3. C-osztályos tanuló adja elő felkészítőjével, udvart az el a tanárnővel. Nézzük meg azt a produkciót, amely a Farsanyi táncversenyen első helyezést ért el. Jöjjön a győztesek sorja, előadja az 5. A-osztály. Betanították Erős Zoli, Kassa Laura és Nagy Naomi Bella. Jó szórakozást kívánok!
bevezetésére felkérem Szatmáriné Szabó Zsuzsa igazgatóasszonyt. Polgármester urat is megkértem, hogy gratuláljon nektek. Igazán örülök, hogy minden évben alkalmatok nyílik a székelyvetélkedő végigjárására. Most tegnap az időjárás kicsit közbeszólt, úgyhogy az épületben járkáltatok. Ettől függetlenül remélem nagyon jól éreztétek magatokat. Köszönöm a szervezőknek és nektek is a munkát. Elsőként az első-második osztályosok kategóriában szeretném az első 3 helyezettet ismertetni. El fogom mondani, hogy melyik osztályokból vannak díjazottak, és kérlek, hogy amikor mind a 3 osztályt elmondtam, akkor egy-egy képviselő jöjjön ki. Harmadik helyezést ért el az első B-osztály, második a második A-osztály, és első helyezett a második B-osztály. Nagy tapsot nekik! Kategóriájában való győzteseket szeretném hirdetni. Harmadik helyezett lett a 4. A, második a 3. B, és első a 3. C. Között pedig 5-től 8-ig hirdetünk helyezetteket. Harmadik helyezett a 8. B-osztály, második a